Szeretettel köszöntelek benneteket a 2024-es gőzcsónak találkozón a Balaton-Csavar-Gőzös műemlékhajónál, amit a várossal együtt rendeztünk meg. Mellettem van polgármester úr, szeretném megkérni, hogy néhány szóba köszöntse az résztvevőket. Én is nagy szeretettel köszöntök mindenkit, jó napot kívánok! Valóban egy hete még szélvihar tombolt, és meg is gondoltuk volna, hogy ebben a csodálatos napsütésben itt találkozhatunk, és valóban amíg a Csavar-Gőzös újra vízre nem száll, addig itt ezekkel a kisebb csónakokkal kell beérni. Meg nem mondtunk le arról, hogy majd egyszer Csavar-Gőzös is vízre szállhat, viszont nagyon örülünk neki, hogy ilyenkor ősszel mindig találkozhatnak a még üzemben lévő gőzcsónakok, és köszönöm is azoknak, akik elhozták a csónakjaikat, és különösen köszönöm Balázsnak, hogy minden évben most már rendszeresen megszervezi ezt a találkozót. Hogy mindenkinek jó szórakozást kívánok, és jó hajózást!